Fontos nyelv az angol, rájöttem magamtól, kerestem egy jó tanárt. Gyakorlom is szépen, 3-szor egy héten, az IM-et és a UR-t. Órát kedve töltöm, mert kedves a tanárnő, jól megtanít angolul. Mégis egyik este fontos kérdésére csak ennyit kaptam válaszul. No miss, az nem, angol órára jöttem, meg kell tanulnom még néhány segédigét. No miss, az nem, angol órára jöttem, majd a vizsgák után másképp felelek talán. Fontos nyelv az angol, rájöttem magamtól, kerestem egy jó tanárt. Éjjel hazamentem, s közben megismertem Londonban Miss Angliát. Egész nap beszéltünk, ragoztunk, igéztünk, társalogtunk angolul. Ám a búcsú este fontos kérdésére ennyit kaptam válaszul. No miss, az nem, angol órára jöttem, meg kell tanulnom még néhány segédigét. No miss, az nem, angol órára jöttem, majd a vizsgák után másképp felelek talán. Az nem, angol órára jöttem, meg kell tanulnom még néhány segédigét. No miss, az nem, angol órára jöttem, majd a vizsgák után másképp felelek talán. No miss, az nem, angol órára jöttem, meg kell tanulnom még néhány segédigét. No miss, az nem, angol órára jöttem, majd a vizsgák után másképp felelek talán. Fontos nyelv az angol, rájöttem magamtól, kerestem egy jó tanárt. Gyakorlom is szépen, 3-szor egy héten, az IM-et és a UR-t. Órát kedve töltöm, mert kedves a tanárnőm, jól megtanít angolul. Mégis egyik este fontos kérdésére csak ennyit kaptam válaszul. No miss, az nem, angol órára jöttem, meg kell tanulnom még néhány segédigét. No miss, az nem, angol órára jöttem, majd a vizsgák után másképp felelek talán.